Adjon Isten jó napot! Adjon Isten szebb napot! Üljetek le! Meghalt valaki tanítónéni. Nem hallottuk, hogy harangoztak volna. Mert nem ember halt meg, hanem az ország. Az ország? Hogyan tudott meghalni? Már végleges. Elvették a megszállt területeket Trianonban, aláírták, béke van, de országunk alig maradt. Trianonban? Hol van Trianon? Franciaországban, egy francia kastélyban. Olyanok döntöttek ott a sorsunkról, akik minket nem ismernek, és talán földünkre sose léptek. Hogy tudták ott elvenni az országunkat? Franciaország messze van, mi meg mind itt vagyunk. Elviszik magukkal? Elvitték. De egy országot nem lehet elvinni. A miénket most mégis elvitték. Ezek vagyok feketében. Fájdalmas gyász. Gyász ez mindannyiunknak. Ezt nem értem. Hová viszik az országot? Tegnaptól új határokat húztak. Sok magyar most más országra húja lett. Új határokat rajzoltak a térképen. Elrabolták az országot. Talán értem. Akik ott laktak, ahol eddig, most ugyanott laknak. Viszont mégsem. A házuk megmaradt ugyanott, ahol volt. Viszont a határ átvándorolt rajtuk. De hogy lehet ez? Miért kellett elvenni a hazánkat? A vesztest meg kellett büntetni. A háborút elvesztettük. Ez a büntetésünk. Tegnap bejelentették. Végleges. Nagy árat kell fizetnünk. Elmagyarázom. Evelyn, gyere, rajzolt fel a térképet. Mutasd meg Erdélyt! Itt van. Satírozd ki a térképről. Többé már nem a miénk. Gyászom Erdélyt. Az elvett 102.180 négyzetkilométeres területet, és az elvett 1.704.000 magyart. Gyászolom a népet, ami egy új ország lakója. A nőket, a gyermekeket és a férfiakat, akik vérüket ontották, és most még a hazájukat is elvették. Boldizsár, gyere ki, mutasd meg, hol a Felvidék és a Kárpátalja. Itt van! Csatírozd ki, mától nem a miénk. Gyászolom a Felvidéket, a gyönyörű Kárpátalját, a 63.004 négyzetkilométeres országrészt, az elvett 1.084.000 magyart. Ábel, gyere ki, mutasd meg az Őrvidéket. Az Őrvidék? Hát az is kellett nekik. Itt van. Satírozd ki, mától nem a miénk. Gyászolom a 4062 négyzetkilométeres országrészt, a 64.000 magyart. Levente, gyere mutasd meg, hol van a Délvidék. A Délvidék? Hát az is elment. El. Gyászolom a 63.497 négyzetkilométeres országrészt,
az 563 ezer magyart. Ez a mi szép hazánk, hát alig marad belőle valami. De mi hol vagyunk? Ugye mi nem vagyunk már más országban? Isten segítségével nem, épp hogy megmaradtunk. Putnak után nem sokkal, már új határ van. Gyászolom a rokonokat, a szétszakított családokat, a kettévágott falvakat. Gyászolom a földeket, amik már más kenyerét adják, a dolgos kezeket, amit már másnak művelik, amik az övék volt. Gyászolom a bányainkat, az erdeinket, amik már más javát szolgálják. Gyászolom a vasúthálózatunkat, az elvett hadseregünket, a fizetendő jóvátételt, amiben még unokáink is beleroppannak. Gyászoljuk ma mindazokat, akik e hazáért az életüket adták. Emlékezzünk ma arra a 13 tardonai férfia, akik a háborúban hősi halált haltak. Anga Mihály, Balla Bálint, Bajkon Sándor, Gór János, Genes Mihály, Györfi Lajos, Honc Sándor, Kónya István, Kónya József, Pál Mihály, Pogány Lajos, Vito Sándor, Tóth József. Egy gyűrűt készítettek, feketét, acélból, dísztelent, keményet, és a dátumot belevéstem. Hadd érezzem az ujjamon, hogy éget. S jusson eszembe, hogy az életem egy kockára tettem föl mindenestől. Június 4, 1920. Én megállok egy sírkő dátumon, és nem megyek egy lépésre tovább. Eszembe jutnak a nyugat népei, a gőg, a hitszegés, a csalfaság, a társtalanság komor bélyege, a megalázott, széttépet hazán. Mohács, Majtény és Világos után Nelly és Versailles és a Trianon. Párizs, de hitvány, döjfös ember Bábelt, csak gyűlölni és megvetni tudom. A dalai, a csipkés finomak, mikért egy költőnk vágya könnyet ontott, nekem káromló rút rikácsolás, s én visszavetem néki, mint a rongyot. Remete nemzet lesz a magyar nép, mintha magányos szirten állna, vezeklő oszlop tornyos tetején, s csak istene lesz véle, s bánata. Eszembe jut a ketté tört kard, s dobogóink tépett erdeje, és néma, fagyott öblű kürtjeink, a némaságuk, mintha zengene. Eszembe jutnak elnyomói, árva testvéreink odakint. Június 4, 1920. Egy dátum lazít, fenyeget és int. Egy gyűrűt készítettek, feketét, acélból, dísztelent, keményet, és a dátumot belevéstem. Hadd érezzem az ujjamon, hogy éget, s jusson eszembe, hogy az életem egy kockára tettem föl mindenestől.
kell lenni a mennyben. Valahol egy helynek, hol a fájó szívek gyógyításra lelnek. Szívét nemzetemnek elküldeném oda, Uram, kegyelmeddel térjen onnan vissza. Szóljon ez a dal szétszór gyöngyszemekhez, kősziklára tapadt tépett levelekhez. Szóljon ez a dal szétszór búzaszemhez, tőkén maradt árva búsölő szemekhez. Nemzetemnek szívét ők vigyék el oda, akik összetörték, azok hozzák vissza. Nincs az a tűzkerék, ami eltapossa, amikor egy nemzet a szívét kéri vissza. Szóljon ez a dal szétszór gyöngyszemekhez, kősziklára tapadt tépett levelekhez. Szóljon ez a dal szétszór búzaszemhez, tőkén maradt árva búrszőlő szemekhez.